hiszek abban, hogy az egységben és az összetartásban van az erő, ami a gyerekeket tudja fejleszteni a sportban és a mentális növekedésben. Bízom benne, hogy egy vállalkozás nem csak a saját sikeréért dolgozik és tesz meg dolgokat, hanem szerepet vállal minden lehetséges fejlődésben, ami egy közösséget építhet. Nem mindig a támogatás összege számít, néha egy szolgáltatás, egy gesztus vagy néhány óra segítség is eleget tesz a fejlődésnek és a támogatottságnak. A fiatalok néha minden fejlődni és előrébb lépni az életben, a sportban, a tanulmányaikban és igazából mindenben, aminek egy gyereknek előre utás szükséges. Ahogy megláttam, hogy meghirdette Russzó Edika, a box klub vezetője, edzője ezt a dolgot, hogy ezeknek a gyerekeknek egy tábort rendez Farkasúban. Ez egy